Oda. Koma. Volt egy török Mehemed. Papi. Aha. Nem is látott, Tak. nem is tudta, Mamat. milyenek a... Tak. Egyszer aztán Mamat. lát egy csomó, Tak. számlálgatja Mehemed. Happy. Tak. Igen, meg is számol Mehemed A fakota. 3 féle tehenet. Fakati. Fehéret, Fakatit. tarkát. Meg ne fogd a tehén farkát. Nem tudta ezt Mehemed. És Fak. felrúgták. Tak. Igen.